2012-13-as színházi évad itt Salgótarjánban elindult. A Salgótarjáni Közművelődési Nonprofit Kft. Igazgatója Simon Lajos nyitotta meg hivatalosan az új színházi évadot szeptember 18-án kedden este. Az évadnyitó gála főszereplői a Zente Ferenc Színház művészei voltak, ugyanis a bérlet sorozatban városunk saját társulata is szerepel. A gyűrűt átadva közlöm. Feleséged adta, hogy őt megnyerjem. Ismerem, jól vágyakozik majd szertelen, a gonosznak mondja, úgyis csak paráznaságra van. Ha magára a napra bíztat volna, ő sem tudna két ilyen külön leány szerezni, mint én. A színvonalas gálán városunk polgármestere Székiné dr. Sztrémi Melinda felidézte a helyi előadókra építő színház megalakulásához vezető út fontosabb állomásait. Egyszer már a színház érdekében elindult egy kezdeményezés Susán Ferenctől, és megtörtént egy csodálatos összefogás, aminek eredményeképpen forgószínpada lehetett Salgótarjánnak. A fizikai megvalósulás, az eszközök, ahogy ma mondják, az infrastruktúra után, úgy gondolta mindenki, hogy adottak a körülmények ahhoz, hogy színházat lehessen létrehozni Salgótarjánban. Adottak, hiszen mondhatni azt, hogy több mint 100 éves múltra tekint vissza a színjátszás Salgótarjánban, és ha máshonnan nem, a fiatalabbak már csak különböző almanakokból, különböző visszaemlékezésekből olvashatnak arról, hogy milyen fantasztikus színjátszói voltak Salgótarjánnak több mint 100 évvel ezelőtt. Ezt a hagyományt úgy érezték sokan az elmúlt évtizedekben, hogy folytatni kell, és különböző amatőr színjátszó csoportok működtek városunkban. Majd elkövetkezett az a pillanat, amikor úgy döntött a szakma, hogy ezek az amatőr színjátszó csoportok ki kell, hogy lépjenek egy magasabb szintre, és Salgótarján nézőközönsége, akiket bárhonnan érkeznek ide színészek, mindenki csak dicsér, hogy fantasztikus közönség. Nos, ez a salgótarjáni közönség megérdemli azt, hogy önálló társulata legyen, hogy elinduljon egy olyan munka, amely azt fogja majd bizonyítani, hogy megérett az itt dolgozó művészeti csoportok tagsága, vezetése, megérett a közönség, megérett Salgótarján ahhoz, hogy önálló színtársulata legyen. Nem holnap lesz, és nem holnap után, göröngyös még az út addig, hogy valóban igazi, valódi kőszínháza legyen Salgótarjánnak, és valódi színtársulata. De úgy gondolom, hogy azok a lépcsőfokok, amelyeken föllépegettünk közösen együtt, szakemberek, városvezetés és támogatók, valamint a közönség, ezek már feljogosítanak bennünket arra, hogy higgyünk őszintén abban, hogy pár év múlva valóban igazi színtársulatunk lesz. A városvezető örömét fejezte ki a székfoglaló akció sikere miatt. Mintegy 300-an gondolták úgy, hogy így módon is támogatják a város színházát. A polgármester asszony végül megköszönte a támogatók segítségét. Az évadnyitó gálán adták át a közönség véleményét, elismerését tükröző vastaps díjakat. A színház látogatók szavazatai alapján az előző színházi évad legjobb színésze Kern András lett a Kellékes című darabban nyújtott alakításával. A díjazott külföldi tartózkodása miatt sajnos nem tudott részt venni a gálán. A salgótarjáni közönség a 2011-12-es színházi évad legjobb színésznőjének Szirtes Ágit választotta a Portugál című darabban nyújtott teljesítményéért. Az elismerést a művésznő elfoglaltsága miatt a darab rendezője Lukács Andor vette át. Az előző évad legjobb előadásának a Portugál című darabot választották, a díjat a rendező Lukács Andor vette át. A gálán adták át első alkalommal a Tépataki László emlékgyűrűt. A díjat a Zente Ferenc Színház társulata alapította a 2009-ben elhunyt kiváló író-rendező emlékére, aki elévülhetetlen érdemeket szerzett a város saját társulatának létrejöttében. Az első emlékgyűrűt magas színvonalú színészi alakításaiért, szerepformálásáért a társulat tagja Mikec Estilla kapta. Az ifjú színész díját édesanyja vette át.